Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretett személy. Már eltelt egy kis idő, úgyhogy történhetett nála valami, amitől megváltozott az energiája, illetve lehet, hogy valaki másnak az energiája lesz itt, és nem azé, aki az előző alkalommal volt, úgyhogy akár ilyen is lehetséges. Mint tudjátok, ezt lehet kérni személyesre is, meg a 3-as kapcsolatét, az ikerlánkast, és szóval mindegyiket ugyanezt, ugyanilyen sémában, csak éppen akkor rátok hangolódva készítem el a videót. A leírásban megtaláljátok a linket, ahol meg tudjátok rendelni, meg elintézni, úgyhogy mindent. Úgyhogy kezdjük is hozzá. Ez a szeretett személy hogy van most? Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, az állapotáról, a gondolatairól, a lelki világáról, szóval bármiről? Erre kérnék szépen most, hogy ez a szeretett személy, ő hogy van? Mi van vele? Erre kérdeznék most. Mi van vele? Úgy látom, hogy ő egy meglehetősen kiüresedett állapotban van. De ez olyan, mint amikor az az érzésem van belőle, hogy meg kell tapasztalni. Akkor szokott ilyen előfordulni, szerintem mindenkivel előfordult már, amikor valamilyen belső késztetést érzünk, és hát elhallgattatjuk. Azért, mert mit szólnának hozzá mások, mert ezt nem lehet, mert a család, mert a szomszédok, mert a szülők, mert a gyerekek. Szóval mindig van valami kifogás, és amikor ezt sokszor megtesszük, mert hogy azért ez a belső késztetéshez jön, akár munkahellyel, akár kapcsolatokkal, tehát nem csak párkapcsolat, akkor sokszor megtesszük, és ahogy újra és újra előjön, bár időnként nem vesszük észre, hogy ez már egyszer volt itt nálunk, akkor egyre rosszabbul érezzük magunkat, amikor elhessegetjük. És olyan, mintha ez a személy most egy ilyen állapotban lenne, hogy ellenáll valaminek, valamilyen belső késztetésnek, de ez egy ilyen lelki kiüresedett állapotot idéz elő, amit megpróbál ilyen felszínes dolgokkal pótolni. Azt hiszi, hogy azzal lehet. De hát addig, ameddig mondjuk nem jön ide és hallgat ilyen videót, például amiben én így elmondom, hogy ezek mit jelentenek valójában, vagy mások elmondják, addig nem fogja tudni, hogy ez az ürességérzés, ez nem abból fakad, mert hogy a megszokott a napi rendjében éppen nem jó dolgok vannak, vagy nem jó történések vannak, hanem ez sokkal mélyebbről jön, belülről, egy belső késztetés az, hogy nem vagy jó helyen, nem jó úton jársz. És ezt nincs olyan szórakozás, nincs olyan megszokás, nincs olyan semmi hétköznapi dolog, ami pótolhatná, illetve ami elmulaszthatná. Még az sem, hogyha időről időre az ember a múltba menekül, mert hogy itt úgy tűnik, hogy ez a személy ezt teszi. És amiért, hogy ezt mondom, az emiatt alap miatt van. Tehát, hogy neki egy olyan szakasza van, amikor muszáj ezt megtapasztalnia. Úgy gondolom, hogy most olyan időket élünk, a videó készítésének időpontjáról beszélek, illetve lehet, hogy neked pontosan akkor, amikor rátalál a videó majd később,
De amikor a videót készítem, akkor olyan időket élünk általános jelleggel, hogy minden olyan konfliktus, amit korábban, amiről korábban nem akartunk tudomást venni, az most ilyen ürességérzettel, nyomással, belső ellentmondással jár, valahogy úgy feszít bennünk, de nem tudjuk mi az, valahogy idegesek vagyunk, de nem tudjuk mitől. És tehát még számos ilyen megjelenése is lehet, még mielőtt mondjuk betegséget okozna, mert a mozgásszervi betegségek többnyire erről szólnak, hogy valamit túlagyalunk, és nem lépünk meg, nem indulunk abba az irányba, amit tudjuk, hogy menni kellene, de a fejünkkel, az agyunkkal más gondolunk, és akkor ez nem tud megnyilvánulni másképp, mint hogy a mozgásszervünk, a kezünk, a lábunk, az ízületek, minden ez így elkezd fájni, bemerevedni, rosszabb esetben már ugye orvosi beavatkozást igényel, akkor már nagyon-nagyon régóta nem csináljuk azt, amit kellene. Tehát ez mind erről szól. Mindig van mögötte valami lelki tényező, és ezt mindenkinek célszerű lenne megvizsgálni. És ő ebben az állapotban van, ez a személy most egy ilyenben. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a kevés pénzről, hogy mi az, amivel ő nem akar szembenézni, vagy mi az, amit ő gondol, hogy probléma, amellett, hogy lehetséges, hogy anyagiak is, hát igen, nem csak az anyagiak vannak itt. Hamis remények, de milyen témában? Bizony egy találkozással összefüggésben lehetséges, hogy neki volt egy olyan találkozás az életében, vagy történt egy olyan találkozás az életében, amelyikkel kapcsolatban ő úgy érzi, hogy ő hamis reményeket táplált magában, vagy az a másik személy táplált benne hamis reményeket, és hogy ezt kilátástalannak érzi, hogy abból bármi is lehet. És akkor most az örvendezésre kérnék szépen, hogy erről mit tudhatunk meg. Igen, lehetséges az, hogy mint mondtam, hogy próbálja ezeket a belső érzéseket elnyomni, ami belülről jön, ezt az ürességet valamivel felülírni, akár egy jó kerti partival, akár valamilyen más bulival, vagy akármi mással, de úgy tűnik, hogy azért ez nem megy olyan jól neki, mint ahogy mondtam, hogy nem lehet ezt egyszerűen, ami belülről, mélyről jön, főleg aminek ilyen isteni időzítés szerinti ideje van, tehát amivel neki most muszáj foglalkozni, azt aztán végképp nem lehet, ilyenkor az ember kiszaladna a világból. Van ilyen érzése, hogy elbújnék a föld alá, csak hadd menjek innen, csak hogy máshol lehetnék, és ne ezt kellene élnem, vagy vigyenek egy másik dimenzióba, szóval ilyenkor nagyon gyakran érzi az ember a menekülési vágyat, ami itt megmutatkozik ebből is, hogy ő menekül a múltba. De akkor megnézzük, hogy mit jelent itt ez az utazás. Nagyon is azt mutatják a lapok, amit mondok, hogy neki változtatásra lenne szüksége, de nagyon-nagyon fél attól, hogy ő változtasson. Nagyon fél attól, hogy ő bármiben változtasson az életén. Fél kimondani, még magának is fél kimondani azokat az igazságokat, ami belülről nyomja, és lehetséges, hogy ez az, ami elől próbál menekülni, hogy nem meri kimondani. És ez nagyon gyakran van bennünk, például, amikor már néhányszor mondtam, hogy ez a világunk
illetve ebben a világban, ahol élünk, nagyon, nagyon a felszínen élünk, nagyon nem divat, sőt nem elfogadott, hogy az ember őszinte. Nagyon, nagyon sok problémája adódik annak, aki megmeri őszintén mondani a gondolatait, aki nem alkalmazkodik ahhoz, hogy nem beszélünk a bajainkról, mert az mindenkinek van. Hát és igen. És akkor most az, ahogy elhallgatjuk, akkor majd megszűnik? Nem, itt én azt érzem, hogy ő hasonló cipőben jár, hogy ő is ezt éli meg, vagy ezt tanulta, hogy nem beszélünk a bajainkról, senkinek sem. Fél beszélni, még magának is beismerni, hogy mivel van baja. Mert hogy az meg a másik tabu téma, amivel esetleg neki baja van. Tehát olyan dolgokat kérdőjelez meg magában, amit mindenki elítél. És akkor itt most nem tudom miért jutott eszembe, valakinek ezt biztosan hallani kell. A múltkorokban ki volt rakva nekem itt a szégyennek a könyve, és az jött most be, hogy arról beszéljek. A szégyent azt mi magunk kreáljuk. Az alapján, amilyen mintákat mi gyerekkorunkban magunkba építünk, vagy magunk alapján felépítünk, és ezek alapján határozzuk meg, hogy mi a szégyen, és mi nem az. Tehát, ha belegondoltok, akkor most mit mondjak, hogy nálunk szégyen az, hogyha, hát bár nem annyira most már egyre inkább divat, de régebben ez sokkal inkább szégyen volt, hogyha valaki például meztelen felsőtesttel végig akart volna vonulni egy utcán. De Afrikában, ahol olyan meleg van, és egyébként sem hordanak túl sok ruhát, ott nem szégyen egy meztelen felsőtesttel. Tehát ott egészen más az elfogadott viselkedési mód, mint itt. És mivel ott más a viselkedési mód, ott nem minősül szégyennek. Itt attól minősül valami szégyennek, mert úgy tanuljuk, hogy az nem elfogadott a szülők, a társadalom szempontjából, ezért a szégyelni való. És minden szégyenünk ilyenből ered. És minden tettünket a szégyentől való félelmünk akadályoz meg. És itt is ezt érzem, hogy ő azért akar menekülni, mert szégyelli, fél bevallani, beismerni a problémákat, szégyelli még a gondolatát is, hogy ő egyáltalán ilyenre gondol, mert az mondjuk a családjában vagy a környezetében az nagyon-nagyon kirívó lenne. És itt most fontos volt, hogy úgy látom, hogy a szégyenről beszéljek, de ez mindenkinél így működik, mindannyiunknál. És például, amikor én ezzel először így szembesültem, én nagyon szégyeltem magamat, hogy ilyen dolog történt velem, és aztán nagyon sok idő kellett, amire elfogadtam, hogy de bizony tényleg így működök én is, és látom, hogy mások is. És az önismeretnek ez a legnagyobb akadálya, ez a szégyen, ami bennünk van, és a félelem, hogy mi fog kiderülni. És akik itt vagytok valahol a lelketek mélyén, a tudatotok szeretne változtatni, de ott van a másik énetek is, aki meg ott van a szégyen, a félelem, hogyha kiderül, hogy ti ilyet csináltok. És például az, hogy az ember szégyeli azt, hogy ő kártyaolvasást néz. Sokan vannak, akik nem ismerik elmondani, hogy ők ebben hisznek, vagy az asztrológiában, vagy bármi másban. Tehát, hogy nem beszélünk róla, mert ez mondjuk a társadalom nagy részében nem egy elfogadott tevékenység, ezért szégyenkezünk. És ez a szégyen, és a szégyenkezéstől, meg a leleplezéstől való félelmünk akadályoz meg bennünket. Tehát ez a saját magunkkal szembenézésnek a legnagyobb gátja, innen indul ki, és minden szinten. És ez a személy
hasonló cipőben jár, úgy látom. Jó, akkor megnézzük azt, hogy te voltál-e itt, akivel találkozott, és akivel kapcsolatban ezek a hiányállapotok benne felmerültek, vagy pedig valaki más, úgyhogy megkérdezem azt, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézőről, mit gondol a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban ennek a szeretett személynek. Milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban? Mit gondol róla? Mit gondol róla? Reméli, hogy szereted még, és nagyon vágyik arra, hogy együtt örüljetek az életnek, és kijöttél, tehát mint az ő szívének választottja, úgyhogy itt abszolút rád gondol, veled kapcsolatosak ezek a nagyon szép gondolatok. Tehát az látszik, hogy abszolút szeretettel gondol rád, vágyik arra, hogy találkozzatok, hogy együtt legyetek, hogy mindenféle módon élvezzétek együtt az életet, együtt örüljetek a szépnek és a jónak. És akkor lehetséges, hogy ott az előbb, amikor az előző kérdésnél kijött, akkor lehet, hogy akkor is a veled kapcsolatos dolgokra gondolt, és hogy azt szerette volna, vagy azt szeretné, hogy úgy tudjatok egymásnak örülni, és egymással lenni, ahogy a múltban ez már megtörtént, akár többször is, vagy ahogyan az ő múltbeli emlékei, vagy ahogy az ő vágyai ezt mutatják. De akkor itt az utazásra kérnék szépen, hogy mit jelent itt az utazás. Hát nagyon kitartóan vágyik arra, hogy ez megtörténjen. Tehát lehet, hogy ez már régebb óta esedékes lenne, vagy régebb óta szeretnétek, és az is lehet, hogy ez téged is elszomorít, illetve ő bizonytalan abban, hogy te hogyan állsz ehhez a kérdéshez, hogy vajon szomorú vagy-e, vagy várod-e azt, hogy találkozzatok, vagy esetleg téged nem érdekel ez különösebbképpen, hogy ő most akar-e jönni, vagy nem akar jönni, tehát ilyen kétségek is vannak benne a kettőtök együttlétével kapcsolatosan, és még a reményre kérek szépen. Olyan, mintha lennének benne olyan félelmek, ilyen nagyon beteges félelmek, és akkor itt, amit az előbb mondtam, hogy a környezetében van olyan tényező, és akkor itt most nem mondok személyt, vagy semmi más, tehát egy tényezőnek nevezném itt most ezt az özvegyasszonyt, aki lehet persze személy, párkapcsolat, anya, rokon, testvér, bárki, ezért mondom bármilyen tényezőnek, de lehet például a szégyenre visszautalva olyan családi szokás, vagy olyan társadalmi szokás abban a közegben, ahol ő él, amivel kapcsolatosan benne elképesztő félelmek vannak, és abban reménykedik, hogy ezeket a félelmeken ő át tudja rágni magát is. És hát ha most van itt köztetek olyan, aki hasonló cipőben jár, és ő is egy szeretett személy valakinek, akkor javaslom, hogy ezzel a szégyennel, a szégyenkezés kezelésével kezdjen, mert a félelmeknek a ledolgozása, vagy az eltüntetése az ott kezdődik, hogy megállapítsuk magunkba, hogy mi az, ami a szégyent bennünket létrehozta,
bennünk a szégyent létrehozta, illetve mitől érezzük magunkban a szégyenkezést, és ki az, akinek meg akarunk ezáltal felelni, és miért akarunk annak ez megfelelni. Szóval ez megint egy olyan sok kérdés, ami az önismereti munkához nagyon jó, hogyha egyedül akartok rajta dolgozni. Én mindig azért teszem fel ezeket a kérdéseket, hogy mintha beszélgetnénk egymással, itt lennél, vagy telefonon, és akkor ugyanezt kérdezném tőled, és akkor ha válaszolsz rá, akkor gyakorlatilag önismereti munkát végzel, csak őszintén válaszolj. És tőle is ezt kérdezném, hogyha ő itt lenne, hogy miért? Mitől fél, kitől fél, miért szégyenkezik, honnan eredne ez a szégyen benne, de nagyon-nagyon azt látom, hogy ő nagyon csodásan gondol rád. Vannak kétségei, de a gondolatai veled kapcsolatban hát gyönyörűek. Na és akkor megnézzük, hogy akkor mit érez, mert hogy látjuk, hogy a gondolataiban is ott vannak az érzései, de akkor mit érez? Mi az, amit érez ez a személy irántatok? A néző iránt, akkor ez a kérdésem, mi az, ami ez a szeretett személy a néző iránt érez? Mit érez ő? Mit érez ő a nézővel kapcsolatban, a néző iránt? Mi az, amit érez? Hát a köztetek lévő távolság az egy őrült nagy akadálynak éli meg, de és ez akadályozza azt, hogy ti élvezitek egymás társaságát, de ezt valahol ő is úgy éri meg, mint hogyha az égiek akadályoznák őt, meg, vagy titeket. Tehát duplán van utalás arra, hogy ő úgy éli meg, hogy ez már nem normális, hogy ilyen aztán nincsen, hogy ennyi akadály van az útban, hogy ő megélje ezt az egészet, és akkor az ellenségre kérek. Igen. Tehát annyi akadály van, ami eltántorítja őt attól, hogy ő próbálkozzon, illetve ezt a beletörődést, vagy tényleg ezt a beletörődés állapotába tud átmenni már, hogy már nem akarok többet hadakozni annyi akadályjal, hogy már nem bírok küzdeni ellene, de mégis itt a végén ott van az a picike kis halvány dolog, hogy de olyan jó lenne, ha mégis együtt lehetnénk, olyan nagyon jó lenne. És az katonatisztre kérek még, hogy mi az a távolság. Hát ő sem örül, gondolom te sem örülsz, és ő is ezt gondolja, hogy vajon te, és megint az jön ki, hogy vajon te szomorkodsz emiatt, vagy egyszerűen nem is érdekel, vagy hogy hogyan kezeled ennek a veszteségét, vagy őt már esetleg leírtad, tehát azért rengeteg kétség van benne, nagyon-nagyon sok, amellett, hogy gyönyörű szép érzések vannak irántad, mint ahogy az előbb láttuk, de itt megkérdezem a váratlan örömöt, hogy lehet-e számítani valamilyen változásra, vagy ő számít-e valami másra, a váratlan örömre. Hát egyes esetekben, ahol ez aktuális, egyes esetekben az lenne neki a váratlan öröm, a váratlan csoda, mondjuk így, hogyha a ti kapcsolatotokból mondjuk elkötelezett kapcsolat lenne, erre valahol titkon vágyik is, és reménykedik benne, hogy ebből valami ilyen megszületik, valami új dolog megszületik, ami stabil és tartós és jó lehet. És
És én szerintem, ha te itt vagy és nézed, akkor te is valami hasonlót szeretnél, mert különben nem lennél itt. Szóval valami ilyenre vágyik. No, és akkor megnézzük, hogy akkor lesz ebből valami, lesz ebből a vágyból konkrét esemény, cselekvés, vagy bármi. Úgyhogy arra kérnék szépen most, hogy hogyan alakul, vagy mire lehet számítani ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben. A néző mire számíthat ettől a személytől a következő néhány napban? Mire számíthat a néző ettől a személytől? Mire számíthat tőle? Mire? Érdekes, egyes nézőnél azt hiszem, az fog következni, ami jött így menet közben, hogy jönni fog. Ennyi jött. Tehát ezek alapján, a lapok alapján én nem mondanám, hogy jönni fog, közeledni fog ez a személy, vagy lesz találkozó. Beszélgetésnek, kommunikációnak van esélye, nem is kicsi, de hogy miért jött az, hogy jönni fog, azt nem tudom. Tehát, hogy lássuk akkor, mit jelent itt a ház, mit tudhatunk meg róla bővebben. Nagyon sokat gondolkodik, valószínűleg, mint mondtam, a családi kötelékein, a családi hagyományain, a családi dolgain, és nagyon sokat gondolkodik azon, hogy az anyagiakon, hogy mire vágyik, így az anyagiakkal, illetve mi az érték számára. Tulajdonképpen ezen is elgondolkodhat, hogy mi az érték számára. Lehet, hogy a múltkor ez volt már, hogy ezen gondolkodott, nem tudom, nem emlékszem rá, de mi az, amiről beszélni fog, a kommunikációra, az üzenetre kérnék. Hát igen, az, hogy lehet, hogy elmondja, és jó lenne, ha minél több mindenkinek elmondaná azt, hogy őt ez milyen mélyen érinti lelkileg, és hogy ezek az akadályok azok benne is milyen mély problémákat hoznak elő. Az jó lenne, hogyha sokan beszélnének. Azt hiszem, hogy a párkapcsolatok mellékvágányra futásának a legnagyobb oka, hogy nem tanulnak meg a párok egymással őszintén beszélni, de ehhez az kell, hogy a nők tudjanak női módon kommunikálni, és nem úgy, ahogyan a kommentek alapján látom. Tényleg nem. Nagyon jó volt az, még a 900-as évek elején még működött, amikor tanították a lányokat a viselkedésre, nem csak a jobb módúaknál, hanem azért az alsóbb osztályokban is, bár ott már egyre kevésbé volt ez jellemző, de még ott is azért tanították, és az nagyon fontos lenne, mert ott annak az volt a lényege, hogy egy nő az nem férfi módra kommunikál, az nem tehát ez az álfeminizmus, amit ma élünk, hogy egy nőnek férfiként kell viselkedni, ez nem jó irányba visz. Hát azért vagyunk itt, azért van ez a sok lelki probléma, mert ezt az ember nem tudja lekezelni, mert hogy ezredeken keresztül, 100 000 éveken keresztül a férfi minőség volt, a nő meg nő kommunikációjában is. Most ez 50-60 év, ez nem változtatja meg azt a genetikát, meg azt a hozzáállást, és itt határozottan azt érzem, hogy itt ez a kulcs,
hogyha majd beszéltek, és akkor úgy kellene beszélni, hogy önbizalmat éljen meg az a szeretett személy, és amikor a bizalom megvan, akkor nyílik meg. És akkor lehet úgy beszélgetni, hogy a másik személy akarjon is velem beszélni, mert nem fogom leszólni, meg nem akarom neki megmondani, hogy mi a tuti, hanem megengedem neki azt, hogy ő tudja magától, és lehet, hogy hülyeséget fog csinálni, de ezt is meg kell neki engedni. Nos, azt látom akkor, hogy egyes esetekben jönni fog, máshol meg kommunikálni fog, de a lényeg az, hogy szeret benneteket ez a személy, és ez nagyon fontos, és az esély megvan arra, hogy találkozzatok, vagy beszéljetek. És ha, mint mondtam, személyeset szeretnétek, akkor a leírásban megtaláljátok. Ha konzultációt is kértek, annak is ott az e-mail, ahol kereshettek ez ügyben. Ajánlom figyelmetekbe a blogbejegyzést, ahol a belső gyermeksérülésekről olvashattok. Nagyon nagy hatása van a párkapcsolatokra ezeknek a sérüléseknek. A blogbejegyzésben erre külön is kitértem, hogy milyen módon nyilvánul meg egy-egy ilyen, úgyhogy ott is kezdhetitek az önismeretek, és ha megírjátok a véleményeteket, vagy a kérdéseiteket, vagy arról írtok, hogy ti a szégyennel kapcsolatosan milyen tapasztalataitok van, vagy felismerésetek volt, azt is köszönöm, nagyon hálás vagyok érte, meg ha csak úgy megnézitek a videót, de ha lájkoljátok és feliratkoztok, azért különösen hálás vagyok, mert akkor így az algoritmus, ami itt a YouTube-on is működik, az ez alapján, a lájkolás és a feliratkozás alapján mutatja meg, illetve hogyha fölajánlja, akkor megnézitek, akkor ez alapján mutatja meg egyre több mindenkinek ezeket a videókat, és jut el egyre több mindenkihez, és főleg az, hogy én igyekszem azokat a belső dolgokat is elmagyarázni, ahogyan én tudom, ahogy én megtapasztaltam, ami segíthet mindenkinek, vagy bárkinek, akit ez érint, és akkor ezzel ti is tudtok segíteni, hogyha lájkoljátok és feliratkoztok a csatornára. A feliratkozáshoz megemlítem, hogy hamarosan elérjük az 5500-at, és én készülök a neves alkalomra, és szerintem nektek is jó lesz. Szóval köszönöm, hogy itt vagytok, nézitek, és amíg nem találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!